Ugye alapból kétféleképpen lehet baltát dobni, vagy egy vagy kettő kézzel, ez eddig bántóan logikus. Mind a két esetben a vonal mögülről úgy akarod eldobni a baltát, hogy pont egy egészet forduljon, akkor lesz pengével a tábla felé. Egykezes dobásnál célszerű a domináns kezedet használni, tehát ha jobbkezes vagy, akkor a jobb kezedet, ellentétes láb egy picit előrébb, és arra figyeljetek, hogy a könnyék mutasson egyenesen a tábla irányába. Úgy akartok egy nagyjából félkört leírni a baltával. Ne engedjétek a csuklót rábillenni, olyankor nagyon valószínű, hogy többet fordul a balta, mint kellene. Onnan látjátok, hogy a teteje vagy a nyel éri el majd a táblát. Ha így lenne, tegyétek a hüvelyk vagy a mutató ujjat a nyel mögé, ez megállítja ezt a plusz mozdulatot. Kétkezes dobásnál az egyik kéz alul, a másik fölötte, és a nyakatok mögülről egy fél lépéssel csak beledöltök a mozdulatba, és a lendületetek meg a balta súlya fogja adni a pördületet. Mindig a technika a lényeg, nem az erő, bármilyen erős vagy a fanyel nem fog beleállni a táblába, bár szoktak vele próbálkozni, de nem fog működni. A legfontosabb, hogy egy baltát dobjatok csak egy táblába, ugyanis ha az egyik eltalálja a másikat, akkor vissza tudna pattanni, ezért ha bedobtatok egy baltát, vegyétek ki. A legfontosabb pedig, hogy ha elmentek valamiért, várjátok meg, hogy mindenki a vonal mögött legyen, mielőtt eldobtok valamit az irányába. Balta dobálás!